tartunk, hogy tanultunk meg egy új fogalmat, illetve kettőt, kovarianciát, és a rokon át a vele kapcsolatos korrelációs együtthatót. Diszkrét esetben is megtanultuk, hogy hogyan lehet számolgatni. A számolgatást numerikusan végeztük Excel-lel, és megkaptuk a kovarianciát. Ott bemutattam a szimulációval és a elméleti és a tapasztalati értékek közelségét. Itt csak ezzel a vételoszláshoz, eloszlásokkal kapcsolatban csak a elméletit mutattam meg. A szimulációt meg fogom csinálni még, én biztos, önöket is arra kérem, hogy csinálják meg. Tudni, én ilyenkor mindig bizonytalan vagyok abban, hogy a számolásom jó-e, ez a képlet jó-e. Könnyen becsúszhat egy hiba, és ez a hiba általában kitűnik nekem akkor, ha megcsinálom a szimulációt, elkezdek a paraméterekkel játszadozni, és kiderül, hogy hoho, hát a megfelelő tapasztalati érték nem ott ingadozik az általam kiadott elméleti körül. Akkor valószínűleg az elméleti a rossz, és akkor nyilván megtalálom a hibát. Azt hiszem, ez egy nagyon egészséges tanács, ezt önök is csinálhatják így. A szimulációt azt sose nehéz megcsinálni, ha már az ember eljutott oda, érti, hogy mi az a szimuláció, és nem pedig olyan csacsiságokat ír, mint amik itt is vannak. Vannak nagyon jó válaszok is, hogy ez a szimulációra miket írnak azok, akik még Szemlár Tamást soha életükben nem figyeltek oda arra, hogy ennek kapcsán mit mondok, mit mutatok, mit találok a honlapon. Nem tettek róla, ha nem veszik komolyan, akkor a 100 pontból 25-öt elvesztenek, de úgy kell nekik, mert valami fontos és aránylag könnyű vesztenek el. Van valamilyen honlap, hogy Márk professzor, múltkor megnéztem, és ott valaki azt írta, hogy milyen hülye az a diák, aki ezt az Excel-ezőt kihagyja, mert potyán szerezhet, mit tudom én, hány pontot. Hát én is úgy gondolom, hogy ez egy potya dolog, mert nem kell se integrál, se semmi, hanem csak szépen utasításokat értelemszerűen végrehajtani. Tehát értékes mondani valója van a dolognak, tessék ezt meghallani és komolyan venni.